De Tomi, vége van egyébként a klipnek. Na szóval, itt van velünk Horváth Tamás. Sziasztok! Aki egyébként, ha jól válaszoltak, akkor a testvérével kezdett el zenélni, aztán utána egyedül mentél tovább, és hát nem volt nagyon időt sportolni ezek szerint, hiszen most... Hát nagyon nem, mostanában sportolni nem volt. Az ünnepek után amúgy is mondtad, hogy nem vagy teljesen elégedett magaddal, de ugye annyira sok energiát nem is fordítottál ennek a leküzdésére. Így van, valóban nem. Hát láttál már félmeztelenül, nem azért együtt szaunáztunk. Egyre rosszabb jössz ki, mert együtt voltunk a Havazinban forgatni, és akkor ugye ott a hűtő mellett a szaunázás. Ott szóval elég vagány voltál, mert ugyanúgy belugrottál a hóba, mint én. Tehát igazából a mozgás, meg próbáltunk sírécre állítani, bár még nem ment annyira, de úgy látszott, hogy egyébként szeretnél te mozogni, vagy úgy benne van a sport. Hogyne. Hát régen most ez mondjuk laza sport, de 5,5 évig gördeszkáztam folyamatosan, mindig mozogtam, meg jártam edzeni, mindig csináltam valamit, a testemre odafigyeltem, csak hát az utóbbi időben erre nem volt időm, és a kaját meg előszeretettel fogyasztottam. Úgyhogy... Tehát akkor abban nem tudtál kicsit megállt parancsolni magadnak? Hát nem, és sajnos az az igazság, hogy nagyon-nagyon szeretek enni, és imádom a jó kajákat, és hát ez egy férfinak szerintem nagyon ezzel nagy. mondjuk azért sokan vagyunk itt szerintem. Tehát jó kaját nem szabad megvetni, csak inkább a mértékletesség, persze. Vagy a ritkábban, de akkor finomat tegyünk, és egyébként meg tartsuk be. Amúgy a te korodhoz, vagy magadhoz képest, magasságodhoz, mindenhez képest, mi az a versenysúlyomból, most úgy elégedett lennél? Hát én most vagyok azt mondja 73 kiló, tehát én biztos, hogy egy 64, tehát maximum 65 kilónál már úgy kezdenék megelégedni, de lehet, hogy a 63, egy 10 kiló, nem tudom. Voltál egyébként több is picit, vagy ez most ilyen kicsit csúcs? Hát ez volt a csúcs, most ez a csúcs, 73 kiló. És akkor ebből egy ilyen bő 7-8-at igen, szeretnék leadni mindenképpen, és akkor utána hát nem rágyúrni, mert az a Viktor dolga lesz. Én csak szákásítok, mert én régen jártam edzeni, szóval az izmok helye megvan. Mondjuk annyiban szerencsés vagy, hogy fiatal szervezet, ugye nem vagy még 18 éves, így sokkal könnyebben tudsz még szerintem regenerálni, illetve még gyorsabban megvan a hatása, nem? Így van. Még mivel fiatal vagyok, de szerintem én már nem leszek 18, képzeld, én örökre 17 maradok. Igen, ezt mondták? Igen, ezt mondták. Most még azt hiszed, de... Hát mindegy, nem legalább hadd higgyem ezt, tudod. De igen, most még lehet normális. És mi lesz a módszer? Tehát most mit találtál ki? Szakedző, vagy majd te a saját magad, vagy bringázás, futásúszás, vagy majd csak tavasszal, még? Nem, hát mindig ugye holnapra halasztom az edzést, de nem, most már lesz személyi testedzőm, aki majd odafigyel, hogy honnan, mennyit kell lefogyni, úgyhogy ezt rábízom egy szakemberre. Ettől függetlenül is tudom, hogy már hátválkar, hasláb, szóval ez az ABC. Vannak ilyen testrészek, igen. Nem, az csak ugye ilyen az összetétel. Hát ilyen sok sikert, akkor majd a végeredményt lássuk, tehát van minden ilyen feszülős bajnokságon elindulsz, és akkor meglátjuk, hogy az befújnak egy kicsit, igen. De gondolom az is fogyaszt azért, ha a színpadon sokat vagy, és hát most erre lesz is lehetőséged. Hál' Istennek, igen, mondjuk a színpadon nagyon mozgok, ott pedig úgy izzadok, mint az állat, úgyhogy legalább lemegy. Most, hogy nemrég koncertetek közösen Éliás Juniorral és Brass Bencével, az jól sikerült, ha jól tudom. Hát nagyon nagy sikere volt, tehát amikor már odaérkeztem, én kicsit későn érkeztem oda, mert nekem volt más fellépésem, Kecskemétről mentem oda, és hát arra mentem be, hogy már vibrál a levegő, a 10 éves fiataloktól az 50-60 éves nőkig ugrálnak. Nagyon nagy hangulat volt. Az Éliás Juniortól meg egyszerűen el voltam ájulva. És akkor egy ilyen közösség mellett meg már könnyű dolgom volt. Úgyhogy nagyon nagy... egy kicsit. Így van, csak egy picit tettem hozzá, de úgy gondolom, hogy ez nagyon nagy. És akkor ezt egész évre ezt tervezed, illetve ezt szeretnéd, hogy minél több fellépés. Így van. Hál' Istennek most már vannak felkéréseim egyre több, úgyhogy én most már úgy vagyok vele, hogy ez az év egy ilyen pörgős év lesz. Hoppá, azért a berendezés marad. Az maradjon egy kicsit. Na hát mi kívánjuk, hogy sikerüljen, illetve majd akkor a fogyás is, illetve a formában lendülés,